Szevasztok, én meg fogom nektek mutatni, hogy hogy kell bánni a bendikámmal. Na hát, itt el fogom nektek mutatni. Ez azt jelenti, hogy hova megy, ha leállítjátok a videót, hova menjen. Például, hova, na mentsen. Például nekem a D-be van mentve a több a helye. Ez az, hogy a bendikám ablaka, ez mindig látható legyen. Ez azt jelenti, hogy a bendikám indítása kisméretben itt lesz az asztalon, na, tálcán. Ez azt jelenti, hogy bendikám, vagy a gépet mikor bekapcsoljuk a bendikám, akkor elkezd futni. Ez, hogy teljes képernyőbe vegye fel a bendikám, de nem ajánlom, mert nagyon szívja a procit, meg ilyesmi. Ez időzítést lehet beadni, vagy beállítani. Ez, hogy ne fejeződjön be a felvétel magától. Itt a videóban, hát felvételnek a felvétel elindítása, leállítása F12-vel, szünetelés, gyors szünetelés, a Shift plusz F12. Egér kurzor, nem ajánlom, hogy bepipáljátok ezt se. Hát webkamerát meg azt pipáztak be, aki magáról szeretne videót készíteni. Na hát, ez nem fontos. Itt a kimenet, hogy hova mented. Na, itt vár nekem ment is ezt a videót, 90 GB. Na és na, itt a névjegye. Hát, ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Én fix útra voltam, és